Petőfi Sándor, szülőföldemen. Itt születtem én ezen a tájon, az anföldi szép nagy rónaságon. Ez a város születésem helye, mintha dajkám dalával von tele. Most is hallom e dalt, elhangzott bár. Cserebogár, sárga cserebogár. Úgy mentem el innen, mint kisgyermek, és mint meglett ember, úgy jöttem meg. Hely, azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő. Az idő hogy lejár? Cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem, hadd felejtsem el, hogy férfi lettem, hogy vállamon 25 év van már, cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan madár az ágakon, helyről helyre röpköd gondolatom, szedegeti a sok szép emléket, mint a méh a virágról a mézet, minden régi kedves helyedbe jár, cserebogár. Sárga cserebogár. Gyermek vagyok, gyermek lettem újra. Lovagolok, fűzfasípot fújva. Lovagolok, szilajnát paripán. Vájúhoz még lova minni kíván. Megitattam, gyi lovam, gyi betyár. Cserebogár, sárga cserebogár. Megkondul az esteli harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe vesz dajkán. Az altató nóta hangzik ajkán. Hallgatom, s fél álomban vagyok már. Cserebogár, sárga cserebogár. Azért választottam ezt a verset, mert igen közel áll hozzám. Én is alföldi születésű vagyok, éppen úgy, mint Petőfi, és gyakran éltek engem is ezek az élmények. Én is lovagoltam szilajnát paripán kint a társaimmal a falu szélén, és ha megszomjaztunk, akkor a közeli gémes kúthoz mentünk, mert még abban az időben az alföld tele volt gémes kutakkal, a gémes kút mellett pedig a vájú, ahova itatni vitték az állatokat. Petőfi nyelvezete pedig annyira világos, egyszerű, közérthető, hogy ezeket az élményeket mindenkihez közelebb tudja vinni, azokhoz is, akiknek még nem volt szerencséjük ezeket átélni.